Ebben a videóban egy 6 rövid pálcás varázskörön megmutatom neked, hogy hogyan tudod horgolás közben a szemek számát szaporítani. Nagyon egyszerű, lényegében csak az előző sor egy szemébe 2 darab rövid pálcát horgolsz. Arra ügyelj, hogy az előző sor szemének mindkét szálát fölvedd a rövid pálca készítésekor. Mutatom lassabban is, tehát beleszúrod a következő szembe a horgolótűt, rátekered a fonalat, előre felhozod, újra rátekered a fonalat, majd mindkét szemen áthúzod. Ez egy darab rövid pálca. Ezután ugyanannak a rövid pálcának a tövébe újra beleszúrod a tűt, rátekered a fonalat, felhúzod, újra rátekered a tűre a fonalat, és mindkét szemen áthúzod. Ezt ismételed annyiszor, ahányszor a minta kéri. Minden egyes szembe duplán fogsz belehorgolni, ahol szaporítást látsz. Remélem tudtam segíteni, jó horgolást kívánok neked!